Sziasztok! Ma egy olyan feladat jön, hogy ezt a WC tártát kellene átnéznem, hogy ezt most cserélnem kell, vagy nem kell cserélni, mert hogy a probléma az vele, hogy most már időnként folyik, és hát nem nagyon lehet rávenni arra, hogy ezt hagyja abba. És ennek megfelelően most én ezt fogom szétkapni, de tanulva a korábbiakból próbálok figyelni pár dologra, ilyen visszajelzések alapján, például, hogyha egy WC tártát szerelünk, akkor zárjuk el a csapot, mert különben folyni fog a víz. Meg hát mondjuk lehet, hogy jobb lenne szakembert hívni, de hát ezt most megint nem tettem meg, szégyen szemre, mindegy, én vágok bele. Annyi történt már, hogy lekaptam itt a tetejét és leengedtem a vizet belőle. Hát az látszik, hogy nem egy mai darabról van szó, tehát így szörnyű állapotok uralkodnak benne. Most az lesz, hogy én ezt megpróbálom szétszedni. Ugye ezt úgy tervezem egyébként, hogy ha esetleg gond van, akkor itt majd csere lesz, de addig én nem akartam új tartályt venni, amíg nem vagyok benne biztos, hogy ezt meg lehet szerelni. De hát akkor ebbe belevágok, és akkor nézzük meg, mit lehet ebből kihozni. Aztán az is lehet, hogy valami törni fog, és akkor már rosszak vagyunk. Ugye hát a folyás fő problémája az lehet, hogy itt a szigetelésnél van valami gond ezen a részen. Ugye? Tehát, hogy ez a szigetelő gumi, ez ami nem zár rendesen. Nem tudom, tudunk-e majd ezzel kezdeni valamit, illetve hát azt meg fogom tenni, hogy azok a részek, amik mozgó részek, és esetlegesen mondjuk azért nem záródik el a rendszer, mert hogy a mozgó rész ez megszorul, azokat majd egy teflon sprével le fogom fújni, és akkor a súrlódást ugye csökkentjük át, illetve amit látszik is, hogy elég ronda minden, ezeket ki fogom takarítani. De akkor most már tényleg teljesen szét fogom szedni a tartályt is, minden egyes részét. Beleértve ugye itt ezt az úszó területet is, azt is át fogom nézni, meg azt is azért kitakarítom. Na lássuk, hogy kellene ennek nekivágni. Szerintem az első az lesz, hogy ezt le kell csavarni, ezt a vízbeömlő nyílást, és utána tudjuk, igen, utána lehet ezt majd... Ó, az fényből van. Na, hát azért az mindenképpen dicséretes, tehát ez egy jófajta tartály, jó lenne, hogyha ezt meg lehetne menteni. Hát akkor szedjük le ezt a részt róla. Jó. Hát ennek is milyen lesz a tömítése, ez kíváncsi leszek rá. Lehet, hogy az is egy böcserés lesz. Hát nem túl biztató, de majd meglátjuk, hogyha vissza kell rakni, hogy akkor mi történik. Ez bejön. Úgy. Azért ez így látszik, hogy igen gyönyörű. A vizet megpróbálom kiönteni belőle. Azt kell majd megegyezni, hogy kb. Meddig volt beállítva, mert ugye ez a vízmennyiség ez egy jó volt ennél, az látszik a záráshoz. Jó. Ezt is lerakom ide. És azt nézem, hogy vajon ki lehet-e belőle venni ezt a szigetelést. Még mindenképp ezt le kellene szedni róla. Hát ez ugye... lejött, jó van. Szuper. És ez ki jön belőle. Itt ezt ki kellene pattintani. Úgy.
az van benne. Ne legyen ennyire undorító, meg ki tudja, hogy mik élnek ezen rajta, mert hát itt biztos, hogy vannak olyan családtagok, akik nem kellenek ebbe a házba. Még egyszer egy internetes oldalon olvastam arról, hogy milyen megoldás lehet arra, hogy a mosogatógépet használjuk házi mosószer keverékkel. Ugye itt van ez a szép kis leírás. Tehát 3 rész szódabikarbóna, 2 rész citromsav, 2 rész só, egy foltisztítósó, tehát nátriumperkarbonát és egy adag mosószóda. És ugye ezzel lehet egy olyan jó keveréket kikeverni, ami mosogatógépnél tökéletesen használható. Egyébként hozzáteszem, hogy mosógépnél is nagyon jó használható ez a keverék, tehát ruhák tisztítására és főleg erősen szennyezett ruhák tisztítására ez kiváló. És ugye hát a citromsav az a vízkőmentességet is tudja garantálni, hogy a szódabikarbóna az jobbára zsíroldó. Tehát nagyon sok minden van benne, ami hasznos lehet. Most ezzel fogom én ezt a tartályt áttisztítani, illetve a hozzátartozó részeket is ezzel fogom megtisztítani. Hát ugye ez a citromsav meg a szódabikarbóna keveréke miatt az erősen elkezdett rezsegni, ami teljesen normális. Valamelyes semlegesítik egymást. Látható, egyébként meg viszont nagyon jó tisztító hatása van, tehát hogy szépen lehet takarítani vele. Akkor ugyanezt meg fogom tenni az összes többivel, ezeket is elmosom. Ezt egy tálcán szerintem szépen meg tudom tenni egyesével. Hoztam egy kis penész elleni szert is, mert nem vagyok arról meggyőződve, hogy itt a tartályon belül a fekete részek azok nem voltak penészedések. És inkább egy picit ezt is átmosom ezzel, illetve magukat ugye a alkatrészeket is, alkatrészeknél is használom majd ezt a szert. És akkor úgy már biztos lehetek benne, hogy egy picit tettem azért, hogy rendesen ki legyen fertőtlenítve a tartály. Ugye miért fontos ez? Azért, mert ugye amikor lehúzzuk a WC-t, akkor ugye a víz lecsapódik magába a WC kagylóba, hogyha föl van hajtva az ülőkének a fedele, akkor ugye magában a levegőbe fog ez elterülni. Arrózósan ez az egész vízcseppek, meg a vele lejövő mindenféle egyéb dolgok. Ha pedig ugye lehajtott fedélle van az ülőke, akkor pedig ugye hát az ülőkének a fedelére, illetve magára az ülőkére is letelepednek ezek. Tehát ugye hiába mondjuk azt, hogy itt ide ivóvíz minőségű, sőt, hát ivóvíz jön ide be ebbe a tartályba, hogyha ez ilyen borzalmas állapotok uralkodnak benne, mint az előbb látható volt, akkor hát nem mondom, hogy tiszta víz kerül innen ki. Hát ugye a betét az egyébként szépen most már át lett mosva. Látszik is, hogy jelentősen szebben néz ki, tisztább. És most még akkor elmosom a különböző alkatrészeket, amik vannak. És az megtörtént, megszárítom, és azokat a részeket, ami ilyen mozgó rész, súrlódás van, akkor azokat még teflonsprével le fogom fújni.
Hát úgy tűnik, hogy találtam egy problémát, ami okozhatja azt, hogy szivárgás van, mégpedig az, hogy van ez a fülecske, ami az egyik műanyag elembe akad, és ezt megnézzük a másik oldalt, ez a műanyag elem le van törve. Tehát emiatt az előfordulhat, hogy az oda kerülő elem az nem rögzül megfelelően, és ugye elbillen. Ugye ez az a elem, amit a kar megemel, hogy a vizet leengedje. Ezt mindjárt mutatom kívülről. Szóval erről lenne szó, és ugye itt ezek a kis fülecskék, amik a két oldalon megtalálhatók, ezeknek kéne ott beakadniuk. És ugye egyébként azt néztem, a gumi az nagyon jó állapotban van, tehát a gumival nem lesz probléma. Most demonstrálandó a problémát, ugye ez okozhatja a gondot, hogy ez innen ki tud billenni. És ha nem kerül vissza a helyére, akkor a szivárgás az megmarad. Szóval erre kellene valamit kitalálni, ami mondjuk nem annyira bonyolult szerintem, mert ugye ez egy fixen ott lévő elem, tehát ennek, hogyha be van rakva, akkor ott kell maradni és kész. Tehát valószínűleg valami módon be kellene ragasztani. Egy kis FBS. Azzal befogom itt a szélét kenni, de nem teljesen körben, csak azon az oldalon. Ráadásul pont ezt a részt mutatva, mert itt van egy bevágás ezen a részen. Tehát azon az oldalon, ahol nincs meg a fül, ott egy ilyen kis szakaszt le fogok kenni, és akkor ez megteszi a rögzítést, és fog annyira tartani, hogy ne tudjon kibillenni. Hát rá is került a ragasztó. Valójában nem rontunk a helyzeten. Ezt nyugodtan el lehet mondani. De hát addig is, amíg köt a ragasztó, visszarakom magát az úszórészt is. Hát ezt ugye próbáltam körülbelül úgy visszarakni, ahogy korábban volt, abban a magasságban, majd a vízszintet később be kell állítani. Ez ide kerül. Most jó, bekerült a helyére. És itt ezen az oldalon rögzíti egy csavar, sikerült ilyen. Jó. Jó, hát akkor még egy órát azért várok, hogy kössön a szilikon, utána kipróbáljuk, hogy milyen, de hát azért látszik, hogy maga a WC tartály, hát látványosan szebb lett. Van ez, ami, hogy is van, ez ide fog bemenni, tehát akkor ez így, vagyis így. Rámegy, és behatta. Így. Ami nagyon meglepő volt egyébként, hogy a rengeteg műanyag és pattintós alkatrész ellenére valójában semmi nem tört el. Ezt nem gondoltam volna őszintén szólva. Na hát eltelt az 1 óra, még ezt nem tudom, miért raktam föl ezt a tetejére. Ugye meg kell állítani a szintet, tehát le kell venni előtte. És akkor most az történik, hogy feltöltöm vízzel, és megnézzük, hogy van-e bármi, ami miatt ez nem úgy működik, hogy kellene, illetve hát a szükséges vízszintet is beállítom majd. Hát ugye ez a csap sajnos így tekerhető csak, a feje az műanyag és az eltört. Na hát ez így pont tökéletes szerintem, hiszen ott a maximális vonalnál állt meg, és hogy tele van a tartály, nem folyik a WC, tehát jól zár, ezt el lehet mondani, most még jól engedem. És ugye már most látszik, hogy nem folyik tovább, tehát hogy a rendszer az rendesen lezárt. Egy picit megbillentem, folyik, és elzárult. Tehát megszűnt a vízfolyás. Most is még folyik, és abba hagyta. Na, hát úgy tűnik, hogy ezt végül is sikerült megszerelni. Ezzel elkészültem,
köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Hogyha tetszett és ajánlanátok másoknak a videót, akkor nyomjatok egy lájkot. A feliratkozásra meg nekem jelzitek, hogy tetszenek a videók, amiket készítek. Köszönöm. Sziasztok!